A megyeszékhelyet érintő toppos pályázatok megvalósítása lelassult, illetve némelyik meg is állt. Ezt mondta Olá Gábor, a regionális fejlesztési programokért felelős helyettes államtitkár Ács Rezső polgármesternek. A projektek eddigi megvalósulásának országos átlaga 40%-os, míg Szekszárd csak 13,96%-ot ért el. Olá Gábor azt is mondta, hogy ha nem történik érdemi változás, vagy a közgyűlés nem erősíti meg a fejlesztések végrehajtásának szándékát, az irányító hatóság könnyen elállhat a támogatástól, és akkor vissza kell fizetni az eddig kiutalt, és esetlegesen már felhasznált támogatási összeget ugyanúgy, mint a Szabó Dezső utcai rendelőnél. Azt érhetjük el vele, hogy a városnak jelentős, mint egy 6 milliárd forintnyi visszafizetés a kötelezettség keletkezik, és nem lesz orvosi rendelő, óvoda, bölcsőde, iskola felújítás, útfejlesztés. Ezek a beruházások, ipari, ezek a beruházások nem fognak megvalósulni, mert nem tudnak döntéseket hozni a közülési többséget jelenleg adó ellenzék képviselők. Ezzel kapcsolatban Ács Rezső személyes egyeztetésen vett részt Olá Gábor helyettes államtitkárral. A megbeszélésen kiderült, hogy az illetékes hatóság és a Magyar Állam kincstár is partner abban, hogy a projektek megvalósulása érdekében a határidőket meghosszabbítsák. Így tettek például a Baka István általános iskola felújításánál is. A kivitelezés új határideje 2021. október, ami azt jelenti, hogy nem szükséges idén, tanév közben elkezdeni a munkálatokat. 600 diákot és tanáraikat kellene az épület egyik felébe zsúfolni, amíg a másik oldalon folyna a felújítás. Ács Rezső szerint a mostani járványhelyzetben ez lenne az egyik legrosszabb megoldás. Szekszárdi gyerekek egészsége mindenek előtt való, hiszen 600 gyerek kell ebbe az iskolába, ez azt jelenti, hogy 600 családot érintene a beruházás. Azt már elértük, hogy a pályázat elszámolása az 2021. október 1-jére tolódik, így lehetőség lenne arra esetlegesen, hogy a szünetekben, főleg a nyári szünetben végezzék a munkák nagy részét. A polgármester szerint a legmegnyugtatóbb és legbiztonságosabb az lenne, ha eltolódna a munkakezdés és a jövő évben, illetve a nyári szünetben kerülne sor a felújításra. Ács Rezső azt is mondta, hogy addig nem fogja aláírni a szerződést a kivitelezővel, amíg nem látja biztosítva a gyermekek egészségét. A hétértékelő sajtótájékoztatón elhangzottakkal kapcsolatban megkerestük Bomba Gábort, az Éjjel-Szekszárd frakció vezetőjét. Azt szerettük volna megtudni, nem tartja-e aggályosnak, hogy az elmúlt egy évben lelassultak a városi fejlesztések. Azonban adásunkig nem kaptunk választ.